Come on, people. Get original. Get original. Az egyetlen bajunk. Szerinted létezik-e első szerelem? Valószínű. De... Hogyan határoznád meg? Tehát melyik az a lánya, amelyikbe először szerelmes leszel, akivel először csókolozol, akivel először szeretkezel, vagy akivel először szeretsz? Valószínű az, akivel első alkalommal nem tudok érvényesülni, tehát akire kell várnom. Mit tudom én, 1 évig, 2 évig, ilyesmi. Első? Hallottam, igen, én nem tudom. Hát aztán az a gyerekkori, amelyik sokáig tart, ilyenre gondolok én, másra nem. Emlékszik-e az első szerelmére? Nem. A diák szerelem, gyerekkori szerelem létezik. Emlékszik az első szerelmére? Nem emlékszem. Létezik-e szerinted első szerelem? Igen. Hogyan határoznád meg? Melyik az a lány, aki az első szerelmet úgymond? Aki az első szerelmet? Aki az első szerelmet, tehát akivel először csókolóztál, vagy aki az... Igen. Hát az első szerelem nem az, akivel az ember először csókolózik szerintem. Hanem az, aki... nem tudom, na. Van, létezik. Mikor érted át te ezt először? Mikor volt első szerelmed? Hát rég. Rég, hát franc tudja, 7-be. De hát az első az nem az igazi, szerintem. És az igazi nem az első. Hát például valakit meglátsz, az első pillanatban beleszeret. Emlékszik az első szerelmére? Igen, persze. Mikor volt ez körülbelül? 14 éves koromban az enyém. Hát az első szerelem olyan, mint a, hogy mondja a nóta. Én Istenem, a múlt, hogy elszalad, és én nekem csak egy kis dal marad. Nagyon tényleg maradandó az első szerelem.
Emlékszem rá. Mikor volt ez körülbelül? Mikor? Hát az még elég zsenge diákok voltunk, a templomban egyik oldalán ültek a fiúk, másik oldalán a lányok, és úgy néztünk át, olyan mindent jelentett az első arc, az első szó, az első látás. Szerinted a fiatalok többsége miért cigarettázik? Hát ezt látja felnőttek, de azt hiszi, hogy ettől valami nagyobb lesz, meg mit tudom, többet nem tudok róla. Szerinted milyen ártalmai lehetnek egy fiatal szervezetre nézve a cigarettázásnak? De most soroljam fel. Már mi van. Hát a nikotintól elkezdve a füstig, például a tüdő, főképp a tüdő sejtjein, tehát a tüdő falai lévő sejteknek a csillómozgásait is akadályozza, lerakódik egy csomó kátrány. Nagyon sok. Szerintük az megnyugtató, vagy ilyesmi. Pótcselekvés. Tudják azt, hogy milyen káros hatással lehet esetleg a szervezet? Tudják, szerintem a nagy része tudja. Szerintetek milyen káros hatás? Hát így pontosan nem tudom, de azt tudom, hogy nem tesz jót a tüdőmnek, meg egyáltalán is én is cigarettázom. Tudom, hogy mivel jár, én tanultam ezt, vetítettek filmet, és mégis amíg jó esik, addig szívom. Ti dohányoztak? Nem tudom, mert én sose cigarettáztam életemben, nem próbáltam. Úgy látszik, most mindent megengednek maguknak általában a fiatalok. És hogy tetszett megállni azt, hogy ne cigarettázzon? Nem kezdtem el. Nekem nincs abban belészólásom. Nincs belészólásom. De mégis mit ajánlana neki? Minél többet szívjanak. Hogy És öregek cigarettázunk sajnos. Ez a baj, mert én itt cigarettázom, a gyermekeink tőlünk meg fogják tanulni a cigarettát. Ez a szomorú. Elsősorban mikény elhagyjuk a cigarettát, és akkor a gyermekeink is a cigarettát. Hogy mit lehetne tenni, hogy ne tegye. Ennek egyik jó lehetőség, amit Amerikában már rég kitaláltak, a rágógumizás. Olyan jó minőségi rágógumikat kell beszerezni, amivel ez pótolható. Vannak olyan rágógumik, amik hosszan rághatók, ez az egyik mód. A másik mód, hogyha az ifjaknak olyan elfoglaltságuk van, hogy kevés az a szabadidő, amiben nem tud magával mit kezdeni. Nagyon jók az ifjúsági klubok. Nagyon jó lenne, hogyha gyerekek találnak maguknak új utakat. Erre nagyszerűek a rockklubok, nagyszerűek a színjátszókörök, nagyszerűek a beszélgető helyzetek, de sajnos mindezek egyúttal magukkal hozzák azt, hogy ő ebben a helyzetben nem biztos, hogy feltalálja magát, és már is nyúl a cigaretta után. Tehát igazából arra lenne szükség, hogy olyan körökkel ismerkedjen meg, akik nem dohányoznak, és pontosan tudják, hogy mit akarnak. Tehát az az ember, akinek céljai vannak, az az ember jobban megtalálja a lehetőségeket a feszültségei levezetésére. Sokszor találkozunk azokkal a szavakkal, hogy menő, fasza, tök jó, ez szuper, nem szuper. Honnan erednek ezek a szavak? Mielőtt a kérdésre válaszolnék, hadd határozzuk meg ezeknek a szavaknak a helyét a szókincsben, abban a nyelvi rétegben, abban a csoportnyelvben, ahova tartoznak. Ezek a kifejezések az úgynevezett ifjúsági nyelv kategóriájába, a rétegébe tartoznak, és kifejezetten ez a nyelvi réteg a 20. század képződménye, bár előzményei sokkal korábbra nyúlnak vissza, de ezzel a megnevezéssel, hogy ifjúsági nyelv, néhány évtizeddel találkozhatunk a szakirodalomban. Ez jobbára a diák nyelvből, a nagyvárosi argóból és a sorkatonai nyelvből, az úgynevezett bakanyelvből tevődik össze. Haver, te hétvégén talált jó, te elvitt papucia vízére, Bukarestbe az autószalonban, Licos klasszul. A mercókat láttunk, pofám le volt szakad, a padlót nyaltam 5 lépésekben képen, nem. Képzeld, a papuci még elvitt még a strandra, és olyan nőket látunk, milyen dugákkal, képzeld, milyen bugyik, ott a pofán le úgy szakad a padlót, a csúca. A 10 évesek és 20 évesek használják többnyire, de
előfordul belőlük jó néhány az idősebbek nyelvhasználatában is. 3 csoportját különböztetném meg, mert az tagadhatatlan, hogy az ifjúság nyelve eleven, nyelvhasználata eleven, szóteremtő ereje, nyelvteremtő ereje tagadhatatlan, vannak ötletes, szellemes kifejezések. Ha azt mondom például, hogy elhúzza a csíkot, mint a lökhajtásos repülőgép, vagy azt mondom, hogy szirénázik a belügyminiszter, vagyis korog a gyomra az éhségtől, ezek mind nagyon ötletes kifejezések. Vagy ha nézzük a tantárgy neveket, a törci, a biosz, biológia, vagy föci, földrajz, vagy rémtan, a mértan, ezek mind ötletes kifejezések, és használatukat nem tiltja a nyelvművelő irodalom. Vannak az idegen nyelvekből vett argó nyelvi eredetű kifejezések, mint a kaja, pia, meló, csaj, csávó. Ezek jobbára német, cigány, jiddis eredetű kifejezések. A harmadik csoportba sorolnánk a durva kifejezéseket, mert sajnos az ötletesség, szellemesség mellett nem hiányzik az ifjúsági nyelvből a durvaság sem, a gorombaság sem, a lekezelés, a fennhéjázás, és még sorolhatnám tovább, és éppen ezért, hogy ez nagyon terjedőben van. Az egyik kutató azt mondja, hogy a durva kifejezések Magyarországon az óvodástól a professzor beszédéig mindenütt megtalálhatók, és a tömegtájékoztatásnak, különösen a televíziónak föl kell lépni ez ellen, és nem fogadható az a nézet el, hogy a slágerszöveg, meg az irodalom, meg a film terjesztheti a durva, otromba kifejezéseket, sőt a káromkodásokat is, mert végső fokon kultúra ellenesek és az emberi kapcsolatokat zavarják. Tehát az irodalomnak, a művészeteknek egészen más a feladatuk köztudomásulag. Mindig foglalkoztatott az a gondolat, gondolom titeket is, hogy mi okozza a legtöbb konfliktust. Egyik adásunkban erre a kérdésre kerestük a választ. Talán az, hogy nem figyelünk egymásra eléggé, és nem értjük meg a másik gondjait. Azt hiszem ennyi. Hűha! Én azt hiszem, hogy a legtöbb konfliktust az okozza, hogy az emberek nem elég türelmesek, nincs elég empátia. Meg kell tanulnunk szeretni. Túl hosszú volt az az idő, amíg szóval valósággal gyűlöletre nevelték az embereket is. És most hosszú lesz az idő, amíg megint meg kell ezt tanulni. Meg kell tanulni az embereket szeretni. Ez az egész. Szerintem ez a nyitja. Pénz. Elsősorban. Bizalmatlanság. Körülbelül ezek. Szerintem a meg nem értés. Nem tudom. A legtöbb konfliktus, nem tudom, talán a meg nem értés. Hát, nem is tudom, szerintem ez a pénzhiány. Meg a szeretet hiány persze, a megértés. Másmi. Ennyi volt a kérdés? Hát az okozza, ugye, hogy a fiatalság nem tart egyet az öregekkel, tudja. Már vannak olyan tények, hogy az öregek ide húznak, a fiatalok pedig tovább húznak, tudja. És ennyi az egész. Nem tudom, az ital szerintem. Hogyan kell udvaroljon egy srác, hogy mondjuk menő legyen? Ja, elsősorban legalább 2 nagy kabátja legyen, egyet nagyon a csajnak, ez udvariasság. Ez a legfontosabb, az udvariasság. Ja, nem tudom. Hát, hogy mennyire van divatban, azt nem tudom, de van egy nagyon érdekes stílus, ami tetszett nekem, hogy fiú oda megy a lányhoz, és egyszerűen megmondja neki, hogy van egy mit szólsz hozzá? Most szerintem divatban az úgynevezett autós csajozás van. Különböző jobbnál jobb nyugati típusú automárkákkal urrigáznak lefél az illetők, de viszont én tudok ennél jobb módszert is. Szintén az autós csajozáshoz kötődik. Sokkal feltűnő például, hogyha az ember egy kormánykerékkel indul el az úton. Tehát szerintem erre sokkal jobban felfigyelnek a nők, mint egy nyugati típusú autóra.
Egy hagyomány folytatói vagytok. Mi is lényegében ez a marabuli? Hát ez tulajdonképpen egy fordított gólyabál. Minden év első évharmadjában a végzősök rendezik meg a 9-eseknek a gólyabált, és mi ezelőtt 4 évvel egy 9-es úgy vélte, és megszületett a fejében ez az ötlet, hogy talán jó lenne egy ilyen visszavágót, és tulajdonképpen ez a marabuli. A nevét azt a marabu egy dögevő madárról kapta, ugye ők már az iskola kohójában kicsiszolódnak, tehát ők már kifejlett madarak, nem kis gólyák, mint mi. Mit tartottatok szem előtt, amikor állítottátok össze a műsort? Hát erről azt hiszem nem én vagyok a legmegfelelőbb ember, aki tudnék nyilatkozni, mert én a szervezésben elég keveset vettem részt, mert engem csak felkértek, hogy mondjak be, mert nem nagyon volt olyan, aki vállalta. Mégis hogyan látod, mi a véleményed arról, megfelelnek a követelményeknek, megfeleltek a követelményeknek a versenyzők? Hát azt hiszem, igen. Igen, azt merem mondani, igen. Mi próbáltuk szem előtt tartani, hogy inkább szórakoztató jellege legyen, meg hogy a közönség is élvezze, ne legyen halálunalmas. És azt hiszem, vagyis remélem, hogy sikerült. Tőled kérdezem, akkor mit tartottatok szem előtt, hogy inkább milyen követelményeknek kell megfeleljen egy ilyen versenyző? Milyen feladatoknak kell eleget tegyen leginkább ahhoz, hogy megnyerhesse ezt a versenyt? Tehát mindenféle felkészültséget vettünk, tehát humor, intelligencia, fizikai felkészültség, tehát megpróbáltunk minél változatosabban és úgy, hogy mindent magába foglaljanak a próbák. Azt hiszem, ez sikerült is, hogy elég változatosan, jól megdolgoztattuk őket. Tehát ez volt a legfontosabb, hogy minden oldalról megismerhesse a zsűri és a közönség a versenyzőket. A gólyák ezen a rendezvényen bebizonyították, hogy ők is képesek összehozni egy színvonalas vetélkedőt. A negyedévesek, a marabuk több érdekes próbatételen estek át, előadták az egy elevánt hintázgatott népszerű sanzont rock, rap, opera, operett változatban, tippeltek, szobrászkodtak, táncoltak. A legötletesebb próbának a fekvőtámaszos bizonyult. A legviccesebbnek pedig a viccmondás. Iskolában van egy ilyen rossz gyermek, és leírják az igazgatót, hogy fiam, többet ne rosszalkodj, mert beírjuk apukádat is. Meg kell hívni apukám! Mi lesz veled? Elütötte a traktor. Akkor beírjuk anyukádat is. Meg kell hívni anyukám! Mi lesz veled? Elütötte a traktor. Hát neked akkor mit van? Traktorom! Köszönjük szépen! A legelső, a hármas.
Mi nem értünk meg, hogy kíváncsi vagyok. Hogyan esett rátok a választás, hogy ti képviseltétek osztályotokat ezen a versenyen? Hát ez önkéntes dolog volt, tehát jött a 4 ember, nem volt lánypárom, így hát fiút választottam, és szívesen jött, hiszen a feleségem mondja, ami egy évvel ezelőtti Bálint napon adtak össze minket, és ez a szerintem egy ilyen csúcsa a mi szerelmünknek. Kinga, ma fölébredtél, gondoltál erre a versenyre? Igen, azon gondolkoztam, eljöjjek vagy nem. Aztán úgy döntöttem, hogy eljöjjek. Miért döntöttél úgy? Főleg azért, mert mindenki szerette volna, hogy eljöjjek. Hogyan készültetek erre a versenyre? Te például a feleségeddel jól tudjuk, hogy a feleséged is hímnemű lény. Hogyan készültetek erre a versenyre? Egy kicsit furcsa a helyzet. Hát ennél furcsábbat is mondok, hát az, hogy körülbelül 4-kor kezdődött a verseny, és 3-4-kor értem haza stoppal Vásárhelyről. 2 napja ott voltam, tehát készülésről itt szó nem volt, épp berontottam, épp csak, hogy beültem a színpadra, és így alakult. Hát a feleségem ő sem, nagyon ő várt engem. Rágta a körmeit, és hát nagyon örvendett, amikor megérkeztem végre. És hát, hogy én lettem, az már nem tudom, zsűri dolga vagy. Kezdés előtt mi volt az utolsó szó, utolsó mondat, amit mondtál a feleségednek? Na puff. Hát nem tudom, pillanat. Mondj én. Nem tudom, őszintén. Beszéltetek arról, hogy mi lesz, ha megnyeritek, elmentek Nászutra, vagy hogy? Jaj, nem, ez fel sem fog, tehát fel sem tevődött ez a probléma, hiszen valahogy így úgy éreztem, hogy nem kimondottan versenyezni jöttünk ide, hanem ugye elég jól össze vagyunk szokva, a 12-eseket jöttünk mi is egyet szórakozzunk rá. És örvendünk, hogy közönséget meg tudtuk kacagtatni. Tehát ez nem mesterségesen jött, hanem úgy összhangban volt a dolog. Kinga, te hogyan készültél a pároddal erre a vetélkedőre? Párommal sokat nem készültem, mert páromnak rengeteg gondja van. Többek közt hörgőgyulladása van, meg kellett látogassa a nagyszüleit, vagy nem is tudom. Meg csomó intim problémája. A legnagyobb gondom az volt, hogy mit csinálják az újonnan vágott frizurámmal, mert nem állt sehogy sem, de végül is úgy gondolom elég nagy sikert aratott. Ugye? Mi tetszett leginkább a versenyből? Melyik próba? Fekvőtámaszos. Ez az ötlet, tehát itt jött helyben, hiszen én tudom jó magamról, hogy 5 fekvőtámasznál többet nem tudok, hát így ő is segített bennem, mondjam így, és hamar megfordultunk. Neked mi tetszett? Melyik próba? Inkább azt mondanám, hogy mi nem tetszett. Hát egyáltalán nem tetszett a táncpróba, mert nem volt alkalmam megnyilatkozni teljes önmagamban, és a legjobb, hát lehet, hogy a fekvőtámasz volt. Legötletesebb, meg a lovaglás. Igaz, le is rúgtam egy üveget indulásba. Ennyi, na. Thank you!
kéne osztályozzátok a fiatalok utcai viselkedését, hányast adnátok, és miért? Hát mondjuk egy olyan 5-öst. Adnék én egy 5-öst, ami vonatkozik káromkodás, meg ilyen köpködés, meg hát nem is tudom. Ennyi. Hát én egy olyan 5-ös, 6-os, és ebben minden beletartozik. Mit említenél még, amit esetleg a kollégát kérd? És káromkodás, és más negatív dolgok. Én is 6-os adnék. És miért? Hát azért, mert elég csúnyán beszélnek, és hát szóval ez hallatszik a menés közben elég hangosan. Mit mondjak még? Hát azért valami külföld idején, vagy valami ilyesmi, az lássa, hogy azért gondolom nem ilyen út, ahol onnan jönnek, hogy Németországból vagy akárhonnan. Azért elég sok ember jár errefele, és elég összeépült ez a város. Igen, meg még az jutott eszembe, hogy ahogy mennek az utcán, teljesen elfoglalják a járdát sokszor, úgyhogy alig lehet elmenni idősebbeknek vagy másoknak. De nem tudom, de azért elég rendesek. Köszönjük, ez a bóka végén. Hát én már annyira idős vagyok, hogy mondjuk magamat tudnám, és magam korúakat tudnám osztályozni. De így az utcán tetszik látni, hogy körülbelül hogy viselkednek a fiatalok, és ez hányast Mondjuk érdemel? Napközben jól, de este felé bizony van mit kifogásolni. A fáknak a tartóoszlopait törik ki, és szóval kosarakat öntenek ki. Szóval mondjuk itt van kifogásolni való. Hát szerintem úgy... Az utcán így nem viselkednek, úgyhogy rosszul vagy ilyesmi. Nincs semmi kifogásolni való szerinted? Szerintem nincs. Fényes nappal nincsen. Aztán, hogy este, hogy hangosak, meg ilyesmi, az picit zavaró talán. Mie îmi place, să știți, cum se comportă tinerii în Odorhei. Eu sunt aici de când aveam 24 de ani. Din 1953 am fost aici. Și nu sunt probleme, deci nu sunt probleme cu comportamentul tineri? Absolut, nu numai tinerii. În general, toată suflarea. Oamenii sunt prieteni cu ei, sunt oameni corecți, n-am nimic. Ne salutăm pe stradă, mergem și la un șpriț, dacă e nevoie. Aia. Mit mondjak én magának, hogy mennyit adjak én körülbelül? Nem nagyon járok, nem nagyon tudom, van 2 unokám, de még elég jól viselkedtek. Aztán ezért a személyt, amikor dobálják el, meg is szólítottam volna egyet, hogy ne dobáljátok el. Mit tudom én, de aztán így tovább nem tudom, hogy mit mondjak magának. Melyik a legjobb jegy? Hát a 10-es. Hát mondjuk egy olyan 6-ost, 7-est adnék azért. Többek között jól viselkednek többek. Vannak, aztán mindenféle van. 7-est. Annál többet nem. És miért? Hát azért, mert nem viselkednek úgy, ahogy kell lenni. Egyáltalán. Mit kifogásol ön? Hát az, hogy hangosok, a felnőttekkel szemtelenek. Még mit mondjuk? Ez elég. Sétatéren is, ahogy viselkednek. Indifferent, hogy fiú vagy leány, mind így csinál. Az elmúlt hét elején a képzősök a Kezdődjön a banzáj, essen szét a házi elmondattal indították útjára az immár hagyományos pedadiák napokat. Ebben az évben 4 párt, a TNT, Tudj, de ne tanulj, az LVM, vagyis a Lököttek vagy mégsem, a Surmó és a Tömlec indított jelölteket. Megteltek a folyosók ötletesebbnél ötletesebb választási plakátokkal. Csütörtökig nagy csinnadrattával zajlott a kampány.
Délelőttönként a hagyományos tanórák közti szünetekben zajlott a kampány, a délutánokat a kosárlabda és foci mérkőzések, valamint a szórakoztató vetélkedők, előadások töltötték ki. Szerdán például kabaréval mutatkoztak be a képző tehetséges színjátszói. A Humorest rendezője Tóth Harsányi Sándor tanár volt. Nézzük, hogyan sikerült a színpadon lévőknek megnevettetni a közönséget. Istenesen felkészültem a holnapi csatára. S ha nem vagyok indiszkrét, hogyan?